Így jegyez volna, hogy előtt a csapatát. Kivel leszel? Vele? Én megyek egyedül? Jó. Innen indulsz. Majd ti számol. Én meg akkor srácok, figyeljetek, legyen úgy, hogy van egy ilyen arcmaszkom, rácsos, hogy akkor aki lent lesz, az biztonság kedvéért azt azért vegyen fel, akármilyen hülyén is. Na jó van, akkor dobjuk. Igen, úgyse dizájnra megyünk, szóval... Ja, itt most nem az lényeg. Így fölveszi és... Ja! Ez az, mit elgondolál. Nekem meg nem olyan vastag, szóval vicces lesz. Akkor hogy tudjuk nézni a meccset is, vagy mit tudom. Ez se ilyen sál, inkább ez sapka volt, amúgy csak mondom. De volt. Olyan volt, hogy ilyen össze volt kötve, meg minden, és ilyen rohadt nagy. Majd megmutatom, hogyha lejöttünk. Így szét lehet húzni, és ilyen cső alakja van, és akkor így összehajtogatod, és akkor lehet állítani, hogy milyen vastag legyen, meg minden. Rohadtul párás az Rohadt jó meg lett csinálva.